Ne menj oda! Ne itt rugdossatok, légy szíves a pálya szélén, van arra is hely. Döntő megy. Mi van, Oszi? Még visszamentek, nem? Ahogy nem, még van 8 perc. Még mentek vissza. Mit csináltok itt? Menjetek vissza. Menjetek még. Milán, menjetek vissza. De biztos, hogy visszamentek, mert hamar cserét a Kati, menjetek vissza. Menjél vissza. Ádi, menj vissza! Valakinek be kell menni. Nincs vége. Tovább, tovább, tovább. Menjél, Alex! Gyerünk, Alex! Visszavág, fölrúgja! Más nem csinál, csak rugdossa föl! Vissza kéne érni, igen. Ne hagyjuk hátul a Máték egyedül. Segítsünk! Alex, érjetek vissza, csak előre rúgja a kapu. Hajrá, Dodj! A gyerek az ide rúgja neki. Ez az, ne ott álljál. Gyerünk, Dávid! Nyugi van! Nem jó, Máté. Jó, Máté. Gyerünk, Zsoró! Tedd le a földre. Ott a Roni. Nem baj, ez az! Lépjetek vissza! Keresztben ember! Ott a inkább az utóbbi, nem? Havas! Aj, de kár! Nem számítottak esélye. Befelé, Zsombi! Ez a Zsozsó! És! Igen! Bravo! Azt mondtam, hogy ez beveri, az. Mondtam a döntőben, hogy a Zsombi. Nem játszhatunk?